Sziasztok! Sós Attila vagyok, az Unicum Kft-nek az ügyvezetője, tulajdonosa. A Sóskuti telephelyünkön vagyunk. Itt rendeztük meg a második Sumitomo-s nyílt napunkat. Ez a rendezvény elsősorban ennek a terméknek a magyarországi piacra vezetését szorgalmazza. Bárkit szívesen láttunk, és ha valakit nem kimondottan a Sumitomo kotrógépek érdekelnek, akkor az általunk forgalmazott gépek minden egyes termékéből jó néhány darabot meg tud nézni, ki tud próbálni. A mai nap folyamán gyakorlatilag 5 darab Sumitomo gépet mutatunk be a nagy közönségnek. Ebből a legkisebb egy 8 tonnás kategória, a következő egy 15 tonnás, majd egy 16 tonnás, egy 23 tonnás és egy 38 tonnás gép. A gépek bányakörülmények között tesztelhetők, próbálhatók, és gyakorlatilag személyes tapasztalat szerezhető. Nagyon precíz a vezérlése, igazából a fülke az komfortosnak tűnik, csendes, kényelmes, gyors is, precíz is és erős is a gép. Én ezt a kezelhetőséget, tehát azt, hogy a precízségét, meg az erejét, meg a tartóság. Tehát az, hogy 20 éves gépben gyári csapszögek vannak szinte mindenütt, azért az jelent valamit. A gépek nagy részét gyors szállítási határidővel tudjuk szállítani. Biztos, hogy raktárkészleten is lesznek gépek, de az igényekre még nem tudunk teljes mértékben valószínűleg fölkészülni. Elég sikeresen zártuk ezt a rendezvényt, és én azt gondolom, hogy elmondhatjuk, hogy 3 gépet értékesítettünk, úgyhogy én bízom benne, hogy az első lépések után majd ahogy a piac diktálja, mindig tartunk raktárkészleten gépet.